Mi a Fireflies? A svájci pontosságot és megbízhatóságot ötvöztük az utazás szabadságával. Ez a Fireflies. 2009 óta működő svájci turisztikai cég weboldala biztosítja számodra, hogy egyszerűen, gyorsan és elképesztően jó árakon tudj foglalni, amikor csak szeretnél és ahová csak vágysz. Megteremtjük a közvetlen kapcsolatot az utazási nagykereskedőkhöz, ezáltal nem kell megfizetned az utazási irodák vagy más foglalóportálok hasznát. Szolgáltatásainkat több százezren vették már igénybe, és közel 1 millió vendégéjszakát töltöttek el. Fantasztikusan hangzik, hogy nagykeráron tudsz utazni. Megmutatom, hogyan lehetséges ez. Vannak az utazási irodák, és vannak az online foglalóportálok. Nézzük az utazási irodák előnyeit és hátrányait. Ezeknek az irodáknak a szakképzett tanácsadói segítenek összeállítani és megszervezni a nyaralásodat. Rendelkeznek felelősségbiztosítással és a szükséges garanciákkal egyaránt. Például utazás során napközben elérhető telefonos kapcsolatot biztosítanak. Sokszor csak egy-egy régióra vagy utazástípusra összpontosítanak. Amennyiben az utazási irodákat választod, fontos ismerned azok előnyei mellett a hátrányait. A fent említett előnyökért cserébe magasabb árat fizetsz, mintha online foglalnál. Ráadásul oda kell menned nyitvatartási időben papírmunkát bonyolítani, és aránylag gyorsan kell döntést hozni. Vagy még egyszer visszamenni. Egy utazási iroda mindig összehasonlíthatatlanul kisebb kínálattal rendelkezik, mint amit az interneten megtalálsz. Nézzük most az online utazási foglalóportálok előnyeit és hátrányait. Bármikor eléred a neten, és egy lényegesen szélesebb kínálatból választhatsz, sok esetben kedvezőbb áron. Nem sürget sem az idő, sem az ügyintéző. Korlátlan számú ajánlat közül válogathatsz éjjel-nappal. Amennyiben az online foglalóportálokat választod, érdemes az előnyeik mellett a hátrányaikat is tudnod. Neked kell gondoskodnod az utazásod minden részletéről. Sok esetben nem átlátható az adott foglalási portál által kínált szolgáltatás és garancia. Telefonos ügyfélszolgálat vagy nincs, vagy nehezen elérhető, sok esetben csak egy nyelven. Nincs személyes segítséged. A Fireflies azért jött létre, hogy ötvözze az utazási irodák és online foglalóportálok összes előnyét, de mellőzze azok hátrányait. Erről álmodoztál eddig is, amikor bosszankodva kijöttél az utazási irodából? Vagy amikor hajnali 2-kor lecsaptad a laptopot tetejét? Vagy amikor másnap már nem találtad meg a kiválasztott ajánlatot? A Fireflies egyszerre adja meg neked a megbízhatóságot, a kényelmet és a lehető legkedvezőbb árat. A világ egyik legnagyobb szálláskínálatából választhatsz, amelyet bármikor, bárhonnan online elérsz és azonnal foglalhatsz. Amennyiben szeretnéd, akkor a turisztikai osztályunk a saját igényeid szerint keres, és foglal számodra a legjobb szállásajánlataink közül. Folyamatosan bővülő, széleskörű szolgáltatásaink mellett magasan képzett munkatársaink több nyelven, köztük magyarul is a rendelkezésedre állnak a hét minden napján. Élhetsz árgarancia szolgáltatásunkkal is. Utazásod előtt minden foglalást egyedileg ellenőrzünk és visszaigazoltatunk partnereinkkel, hogy a lehető legjobb kezekben érezd magad a nyaralásod során. Az általad lefoglalt ajánlatok árára, szobatípusára és ellátására foglalási garanciát adunk. 1,5 milliárd forintos felelősségbiztosítással rendelkezünk. Több ismert és elismert nemzetközi szervezetnek oszlopos tagja vagyunk, többek között a Sztárnak, Svájci Utazásszervezők Egyesületének, és az ETOA-nak, ami az Európai Turisztikai Szövetség. Több mint 10 éves tapasztalatunknak és a jelentős forgalmunknak köszönhetően nagyon kedvező árat kapunk beszállító partnereinktől. Miért is van a világon az egyik legnagyobb szállásadatbázisunk? Mert nem csak néhány partnerrel, mint egy utazási iroda, hanem több mint 20 turisztikai nagykereskedővel vagyunk közvetlen szerződéses kapcsolatban a világ minden tájáról. Küldetésünk, hogy elhozzuk neked a piacon elérhető ajánlatok közül a legjobb online szállásárakat. Bármi is legyen az úti célod, mindegy, hogy 100 vagy 10 000 kilométerre van tőled, mi kiváló utitársaid leszünk. Tartozz a Fireflies utazóinak közösségéhez, szerezd meg a legmagasabb kedvezményeket. Utazz velünk és ajánd másnak is a Fireflies-t. Az utazási irodák és az online foglalóportálok rengeteg pénzt költenek reklámra. A Fireflies üzleti modelljének köszönhetően megtakarítjuk ezt a kiadást, így ezt az összeget inkább neked fizetjük ki. További információért keresd azt a személyt, aki ezt a videót küldte neked.